Sziasztok! Ez egy muziklis videó lesz. Nem tudom, lehet, hogy raktam belőlem olyan muziklis videókat, ami volt az előző ugye az elsőben, és ez most egy második muziklis videó lesz. És hát akkor nézzük. Kiáltsuk mindannyian! Titkos mikkentyű! Mi a mai titkos mikkentyű? A Herbal nevű drog. You love me, yeah, and tell me that I take your breath away. And maybe if you take one more, then I would know for sure there's nothing left to say. Tell me that you love me anyway. We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. Very divine, you're one of a kind, but you mash up my mind.